Üdvözletem! Mai nap egy ilyen harradalos nap lesz. Ez a Hummingbird 4D-i, Piranha Max. Ez egy belépő szintű harradar. Nagyon jó arra, hogy megkeressük vele a horgászhelyeket, esetleg kutyogtatásnál jelezze, hogy hol vannak mélyedések, gödrök, vagy tuskók, vagy valami hasonló. De igazándiból olyan halakat nem nagyon lehet vele kisilabizálni. Bemutatom a kezelését, megnyomjuk a gombot, akkor itten lehet választani. Most ez a Dove Image nézés, nézete van. Ez ilyen azonnali kép a fenékről. Ez olyan 455 Hz-es 75 fokos szögbe tapogassa le szélesen, de viszont nagyon keskenyen. Ezt úgy kell elképzelni, hogy egy ilyen 75 fokos kúpot, viszont a kúpnak a oválisba nagyon keskeny 10 centi a letapogatott szöge kb. Ezt a beállításukra be lehet menni, akkor rányomok az okét, itt van egy ilyen, itt a riadók vannak, hogy itt a motorcsomagban megy, hogy mélységet, stb. Vagy hogy kimerül az akkumulátor, itt alaphelyzetben vissza lehet állítani, akkor a nyelv is visszamegy angolba. Itt a nyelvet lehet kiválasztani, mértékegységet lehet kiválasztani. Itten a különböző színeket, ami jobban látszik az adott napszakban, hogy lehet sárga, szürke esetleg, vagy barnás. Kontraszt, én 7-esre szoktam állítani, ez az élességet mutassa. Itt ebben véget is értünk, tehát ez ennyire egyszerű. Itt vissza lehet lépni a beállításokba. Innentől lehet a nézetet nézni. Például most átállítom, ráokézok, és akkor itt át lehet állítani lokátorra. És átállítottam lokátorra, lépek, akkor mindjárt meg más lesz a kép. Tehát innentől kezdve már nem az azonnali fényképminőség van, hanem a hagyományos harradar funkcióba lép át. Ez ilyen színes kijelzővel van. Itt mondjuk nem mutat semmi érdekes, mert egyforma a fenék, 7,5 méteres a víz, 25 fokos, fürödni nagyon jó. Ezt tapasztalatból is tudom, mert már ma úsztam vagy kétszer. Ezen lehet finomítani, meg élesíteni, hogy az érzékenységen. Nem jó a 10-es skálán rakni az érzékenységet, mert akkor egybefüggő káoszt mutat. Én olyan 5-7-re szoktam állítani, az viszonylag még jó, ilyen éles képet ad. Megpróbálok keresek valamit, amit mutathatná ez a radar, vagy egy tuskót. Még így nehéz leszevezni, hogy van egy villanymotort hozni. Hát most itt azt hiszem ki van kapcsolva a hal piktogram, viszont halsallót se nagyon mutat, úgyhogy valószínűleg nincs is itt hal. Kérész az repül, a mai nap is nagyon gyengén, úgyhogy nem tudom, hogy lehet, hogy nem lesz annyi kérész. Mostan, vagy ilyen hosszú ideig elszórtan kelnek ki, azért nem szokott ilyen hosszú időn keresztül ilyen kevés lenni. Már sekélyebb a víz, radar mutassa. Itten az alján mutat valami kis hínáros részt, vagy valamit, ilyen gajakat esetleg. Harradarok általában 200 Hz-esek, ez a lokátorrendszer, ez 25 fokot mutat. Mondjuk át lehet állítani 455 Hz-re is, akkor 75 fokot mutat.
de akkor annyira élvezhetetlen a kép. Na itt mutatott egy halat, akkor nem hasonlóan, és ez elég jó hal lehetett, mert mutassa, hogy megijedt a csónaktól, és egy nagy örvényt mutat a vízbe. Itt alul szintén több hal megijedt. Ezt ugyanígy mutassa a csaliknál is ezt tett, hogy mikor lefölhúzgálom, akkor mutassa, hogy a csalinak az örvény mozgását, mint ahogy ezt a halakat, ahogy mutatta. Valaki ezt kikapcsolja, ezt a funkciót, mert hogy ez nem jó. Ha a salóra átkapcsolja, bár nekem teljesen mindegy, mert én úgyis csak a mélységet nézem vele. Esetleg, hogyha tuskó bejön a képbe, akkor hogy tudjam, hogy kutyogtatásnál, hogy föl kell húzni a csalit, mert ha nem húzom föl, akkor bizony drága. Egy harcsázó horog már 4-500 forint. Én maximális 10-es mélységre szoktam állítani, nem állítom ilyen automata zoomra, mert így akkor tudok viszonyítani, nem esik szét a kép, hogy egyszer átugrik, akkor újra kezdődik, tehát ez különböző. Itt be van állítva 10 méterre, általában 10 méter itt a legmélyebb víz, és ezt mindig egyformán mutassa. Nincs olyan, hogy újra kezdi, meg átméretezi a képet, akkor az ember hirtelen nem tudja, hogy hogy áll ebből az egésszel. Hogyha normál vizeken használom, akkor meg 5 méterre szoktam beállítani, például holtágon, vagy kettes körösön, fekete körösön, ahol azért nincsenek olyan nagy vízmélységek. Na, akkor most visszamegyek a beállításokba. Ez a nézet. Akkor átállítsuk vissza. Ráokézok. És akkor az azonnali fénykép minőségre. Oké. Most már átállítottam vissza erre a keskeny, széles minőségű képre. Ez jobban mutassa a tuskókat. Mert valahogy nagyobb a felbontása, élvezhetőbb rajta. Ezt jobban szeretem használni pergetésnél is, kutyogtatásnál is, mint a lokátor funkciót. Bár itt is mutassa halat, valószínű, hogy az ilyen foltok az attól vannak, hogy valami ott elúszott. De hát ezt úgyse tudjuk, hogy milyen hal, akármilyen hal lehet. Visszamegyek a menübe egy kicsit. Itt a mélységskála, itt lehet beállítani, hogy 10 méter, mindjárt megmutatom, vagy 110 méter, vagy automata. Én a 10 méterre állítottam, ezt leokéztem. Érzékenység most 8-asra van állítva, mivel nem árad a folyó. Ha árad a folyó, akkor elég az 5-ös is, mert sok hordalékot az szinte úgy mutassa, mintha a folyó egybefüggő fenék lenne. Itt 8-asra állítottam, megmutatom, azért itt is lehet állítani 10-es skálán. Visszalépek. Itt van a zoom, ki van kapcsolva, nekem ne zoomoljon. Maradjon mindig abban a skálában, amit én beállítok. Kijelző sebesség, én a legmagasabbra szoktam rakni, mert még ha elvezek, akkor is kell az a sebesség, hogy észlelje. A fény az talán a legmagasabbra állítottam, mert az mindig jó, és amúgy se fogyaszt sokat. Mondom, egy ilyen használt kiselés akkumulátorral 5 órán keresztül szinte semmit nem merít, annyira kicsi a fogyasztása. Most levettem, így meg vissza lehet állítani. Ráokézok. Ennyi az egész. Tehát ez egy nagyon kezdőszintű, alapszintű radar. Ez tényleg csak azt tudja, amit kell. Itt mondjuk nincs olyan, hogy az egész medret mutassa, meg a halakat szinte fénykép minőségbe, de hát az ára se olyan. Én ezt talán 60-valahány ezer forintért vettem. Mondjuk most meg az, hogy fölment talán 80 ezer forintra, nem biztos. De nagyon kis hálás szerkezet. Egy problémám van vele, hogy gyalog szoktam lejönni, és ezt cipálni bizony körülményes. Elég a két bot, meg az evező,
meg a ivóvíz, ilyesmi cuccok. Hát nem tudom, hogy mennyibe segítettem nektek. Erről ennyit tudnák, ezt telefonnal csináltam a felvételt, nem tudom, hogy milyen lett. Sziasztok!